Sziasztok! Ebben a mai videóban Fortnite-ozni fogunk. Nagyon jó játékkal, régebben játszottam. Csak akkor még ugye nem volt YouTube csatorna. Szóval nem láttátok. Közben nekem kikapcsol a tévém. Nem mindegy. Nem érdekelek senkit. Na, ott a PC shop. Akkor streamáljunk egyet szerintem. Az hát azért beindult. Itt nagyba az érem. Rakom fel a videót. Ott vannak az eredmények. Ez nekem valahogy jól kéne állítani. Így. Remélem tök jó. Itt ezt a oldalt nem látjátok, de ott úszcsán semmi. Na úgy ide így jövök én is, hol ti vagytok. Én is így lássam. Jaj. Na mindjárt 1000-en feliratkoznak. Bárcsak ilyen lenne valóságból is. Valóságból. De jó lenne, hogy így iratkoznának fel. Mondjuk, amúgy, ki tudja. Jaj. Amúgy, remélem jó volt a napotok, ez a péntek. Egyik barátomnak már 2 napja elkezdődött a vakáció. Ez a szerencsétlen megöl itt. De nem hagyom magam. Tanuljál már meg játszani, ember. Na, ők a barátaim. Kivel ő? Mindegy. Hát lástátok. De miért, hogy... Leütöm. Már bocsánat, YouTube, meg emberek, de... Nézd meg! Ilyen rossz ember. Rakok fel egy kis vidit. Itt Fortin. Belül. Na, amúgy én ezt a játékot nagyon szeretem, nagyon. Na, hogy nem tudom, mi legyen a következő fejlesztés. Jó, egy elég. Inkább streamelek, mert az jobb. Hogy itt a én szobámban most nagyon hideg van. Mindjárt veszek fel egy köntöst. Jaj, olyan hideg van most az én szobámban. Halljátok. Én se hiszitek. Úgy rendig olyan meleg volt. Még mindig én vagyok az első. Azt hittem már nem. Én nem állok le itt Fortin belül. Már csak nekem is ilyeneket írnátok. Magyarul persze. Mondjuk egy picit tudok. Angolul vagyok tényleg csak egy kicsit. Itt ezt tudom. Ezt is. Ezt nem mondjuk. Ezt se. Ezt tudom is akkor. Ja, ezt is tudom. Ezt nem. No. Igaz. Ezek innentől már tudjuk. Lássuk. Akkor meg lehet. Na, leállítom a streamet. Jó, megvan.
kéne először egy wifi. Én úgy gondolom, mert először is. De drága. Na azért már nem kapunk izét. Ezt megveszünk. Drága itt minden. Itt. Nincs rá pénz. Szegény vagyok nagyon. Úgy inkább a wifi-t akarom fejleszteni. Na, egy gyors stream. Még hát látjátok, hogy eléggé közel lett hirtelen. Úgyhogy lehet, hogy nem látszódik olyan jól itt kamerán. Na mindegy. Én megmutatom, milyen szép Xboxom van. Nézzétek. Kaptok egy lámpát. Itt ez a gyönyörűség az enyém Xboxon. Most lényegtelen, jó lesz az ott. És ez az életem. Ez a kedvenc. Nagyon szeretem amúgy. Csak majd kicsi poros, koszos. Jó kis konti. Jó kis másik konti. Most nem megy. Ezt nem annyira szeretem, mert ennek a ilyenje eltűnt. Meg amúgy se nem tetszik annyira. Nem mondom, ennek is eltűnt, de mindegy. Ja, YouTube ez nem szponzorált. Nem szponzorált ez a elem bizi. Na ezt visszarakjuk. Ezzel megjátszunk. Nem mehet tovább a videó. Így. Ó, már csak ketten maradtunk. Most szerintem gyorsan elmegyek majd zéni a Bautba. Jó kis Bautba. Ami elszalelhető a PC shop. Biztos nem. Na. Ezt már nem bírom. Úgy egyszer már mindenből meg volt a legjobb. Úgy egy valószínűleg, hogy olyan monitor nagyon az álmom, hogy hát minimum egy ilyen monitor. Olyasmi van, hát ilyen. Úgy egy ilyenről ne is beszéljünk. Ez legjobb amúgy, ez legdrágább. Na, akkor amúgy megveszem, hogy hát veszek inkább valami mást. Például mikrofont, amire nincs pénzem. Vettem egy mikrofont. Nagyon jó, nagyon fincsi. Mennyi a legolcsóbb bekér? Nem bírom. Na azért most bevásárolok, vagy valami olyasmi. Van olcsó billentyűzet. Szóval ezt megbírom venni. Ja. És ez még valamire jó is. Akkor következő legyen szerintem amúgy egy jobb számítógép. Ez jól jönne. Nem is, egy új számítógép nagyon jól jönne. Na. Na, ezt kicsit üssük. Így lehet, hogy eltartana holnapig. Így jó, vagy így? Szerintem így. Na most szerintem elég lesz lassan ebbe a videózásból. 10 percnél kereken. Ugye már nagyon az időtöket. Na, csomika!